Egyszéden tartották az első motoros búcsút, a Szentlaposi Szűz Mária kápolnánál szobrot állítanak a motorosok védőszentjének is. Jó példával élni két keréken. E gondolat jegyében rendezték meg az első motoros búcsút az Ecsőd melletti Szentkút-völgye Mária kápolnánál. A 2007 óta minden évben megrendezett zarándoklat idén először volt kétnapos. A résztvevők megismerkedhettek a hely történetével, előadásokat hallgathattak meg, és részt vettek az ünnepi szentmisén is. Itt az Isten házában az ember találkozik, ott egyrészt a találkozás öröme és az Istennel való találkozásnak a lehetősége az, ami elsősorban az ember segítségére lehet. Ma talán nincs jobban szükség az Istenre, mint bármikor a történelmünkben. Ez az ötlet Olaszországból származik, ugyanis, mint kiderült az olasz motorosoktól tudjuk, hogy a motorosok védőszentje a Szűz Mária. Nekünk Magyarországon, magyar motorosoknak mi úgy érezzük, hogy ebben az esetben duplán van szükségünk a Szűz Anya segítségére, mert hogy ugye ha már ő a motorosok védőszentje, és mint tudjuk a magyarok védőszentje is, ezért mint magyar motorosok szerintem méltóképpen meg fogunk tudni emlékezni reményeim szerint minden év május második hétvégéjén. Augusztus utolsó szombatján lesz mindig a Kék Túra, ahol ugye az elvesztett motorosokra emlékezünk meg, és gyakorlatilag így zárjuk a motoros szezont, és jött az ötlet, hogy akkor nyissuk is meg a motoros szezont, és hát ugye május elejére datáljuk a szezonnak a kezdetét, ezért is ide szeretnénk tenni azt a búcsút, ahol ugye a motorosok és a motorok is áldást kapnak. Hogyha lélekben 3-4 ember, illetve annál több, mint ahogy látjuk, egy célért, egy eszmeiségért küzd, az már nagyon nagy eredmény. Interneten olvastunk róla, hallottunk róla, megszerveztem a kis csapatot és eljöttünk megnézni. Az az akció fő gondolata közeli számunkra biztonság, hit, közeli az egész akció fő gondolata. Most vagyunk itt először, aztán lehet, hogy jövőre is jövünk. Hozzá jöttünk, érdekelt a tegyhely, tehát ez egy jónak ígérkezett, és eljöttünk. Igyekszünk mindig kisebb-nagyobb csapatot összeverbuválni, most csak néhányan verődtünk össze és gurultunk idáig. Szentlapos neve a 19. században vált ismerté. Az elbeszélések szerint e helyen több alkalommal is megjelent a szűzanya, de csak gyermekeknek, az itt lévő forrásvíze pedig több beteget is meggyógyított. 2004. augusztus 15-én szentelték fel a Mária kápolnát, 2007-ben már több mint 9000-en zarándokoltak el ide, és ebben az évben rendezték meg a Motoros Egyesület azonnal segített a szervezésben. Szerencsére az Egyesületünkben, a baráti körünkben talán így is érdemes mondani, nem nehéz találni önként jelentkezőt arra, ha olyan programról van szó, ahol itt az emlékhelyavatás volt tavaly, a Kék Emléktúra, Mónos a nevelt intézeti gyermekeknek a motoroztatása. Úgyhogy, és hát voltak elég érdekes kezdeményezéseink tavaly, ez a Motorok Földön égen túra. Amikor valami különlegesség, valami ingyensség van, akkor húzdítani a klubtagokat. Hívnak bennünket a környező falvakba felvonulni. Most is Petőfi Bányáról jövünk, ahol egy ilyen falu rendezvény volt, és ott is szívesen látnak bennünket, megnézik a motorjainkat. Nem idegenkednek tőlünk az emberek, tehát ez tévhit, hogy egy motoros idegen lehet valakinek, ez nagyon szeretnek bennünket. Az első motoros búcsúra sokan érkeztek a Felvidékről is, köztük a Felvidéki Farkasok Klub. Ez egy motoros egyesület, egy baráti társaság. Különösebb kötöttségek nélkül, igazából közös vagy kötelező programjaink azokat mindig a cél határozza meg, például Tévai túra, például a Perbenyiki
segélytúra. Felvidéki csapatokkal nem nagyon vagyunk kapcsolatban, de az összes ismerősünk közelebb esik, mint mondjuk a Csallóköz. A Szent Mise után lerakták a motoros Szűz Mária szobor alakkövét. Az első motoros búcsúról lélekben feltöltődve megáldott motorokkal indultak a szezonnap a résztvevők. A templom mindig Isten háza. A keresztény, a katolikusok krisztusi ember számára. És amikor az ember mondjuk itt van, vagy ide szerveznek egy motoros találkozót, mindig megadja a hangulatát, és megadja az értékét a találkozásnak, hogy az ember nem csak motoros társával, barátjával, hanem valahol az Istennel is találkozik. Nagyon-nagyon fontos és nagyon-nagyon jelentős dolog ez. Talán a motorosok életében is, de mindnyájunk életében.